Nagy az Isten szeretet, nem mérhető mértékkel. Depressziós és elveszett volt, aztán megismerte Jézus, és megtalálta Jézus. Minket így megmentse. Ő megkötözött volt, nagy fájdalom, és szabad lett. hogy adja rá nem nézhetem. Megtört szívű volt, Fiának véle, és helyreállított lett. sokaknak üdvössége. Ő 10 évig függő volt, Mert az Úrnak kereszt, tiszta és józan lett. hívőmet hordozzon, és én ott Ő eladósodott volt, és mikor megismerte Jézus, adósságmentes lett az élet. A védjeim tartották, Ő félelemben élt, elvégeztettek, és békesség költözött a szívébe. Ő neki nagy fájdalmai voltak, és meggyógyult. Kérkedem már semmire, nem